Köszönjük szépen ismét a zenét Darvas Kristófnak. Folytatódik a Szépírók 8. irodalmi fesztiválja, amelynek témája a gyerekirodalom. Hagyomány és újítás a gyerekversben című beszélgetésünk következik. Moderátor Csobánka Zsuzsa, és Kántor Pétert, Kukorelli Endrét, László Noémit és Vörös Istvánt várjuk ide a pódiumra, és természetesen a közönséget is várjuk ide a terembe. És addig is, amíg mindenki megérkezik, újfent köszöntöm azokat is, akik interneten követik programunkat, otthonról, akár határon túlról is. Ismeritek egymást? Szia, szevasz, hello, szia, szevasz. Mit mondod? Nem értettem. Nem, egyikünk se értette. Szia. Szia, szevasz, hello, szia, szevasz. Ja, szia, hello, szevasz. Te vagy a László. Igen. Az előbb kint beszélgettem vele, és tökre hasonlítottak. Igen. Picit már, akkor ő áll. Változtam azóta valamelyik. Igen, mert most ülsz. Most ülök, igen. De akkor is vigyorogtam. Hasonlítotok nagyon azért. Ilyet nem mondod tényleg soha. Hogy valakire hasonlít. Akkor Kántor Pétert várjuk még a pódiumra, addig a jelenlévőknek meg elmondanám, mármint a jelenlévő szereplőknek, hogy a mikrofonhoz majd közel kell hajolni. Tehát ti nem vagytok olyan szerencsés helyzetben, mint én, hogy lehet fogni, vagy ki is lehet venni? Ki is lehet venni, úgyhogy mégiscsak szerencsés helyzetben vagytok. Minden esetre kérlek majd titeket, hogy beszéljetek bele a mikrofonba. Jó. Ez szól. Ide lehetsz, ja? Olyan messze? Nem. Hát ja, mindegy. Biztos, Jó, nem jó, kell. jó. Nem. Jó, de az meg a legszebb. Jaj. Ezt meg kéne cserélni. Én azt mondjátok. Most, hogy azt Majd kérünk szépen egy sárga széket. Rémülettem, de hogy van Igen, de nem volt, nem. Nem kell a következő beszélgetésnek. Jó. Nem kell, majd valami lesz. Ha már a bandján jól el lett szépen, A jó szép. Hagyomány és szép újítás. Nekünk sem. De hát Jó. Ez iszonyú. Tehát hagyomány és újítás a gyerekversben, és akkor én át is adom a szót. Szeretettel köszöntöm Önöket. Még egyszer hadd hangozzanak el a nevek. László Noémi, Vörös István, Kukorelli Endre és Kántor Péter lesz a beszélgető társam a témában. Azt beszélgettük kint a pogácsák fölött, hogy valahogy sokkal emberarcúbbá válnak az irodalmárok, írók, költők egy ilyen napon. Ezt köszönjük szépen Zsuzsáéknak. Az lenne az első kérdésem, hogy ha azt mondom, hogy hagyomány és hagyományos gyerekkönyvek, akkor a ti saját gyerekkorotokból mi az, ami először eszetekbe jut? Én a csíkos könyvek, pottyos könyvekből indulok ki a magam szemében, de ti mire gondoltok először? Bárki kezdheti nyugodtan. Nekem például először a Bóbita jut eszembe, a Lódanyó meséi, Mosómasa mosodája, és Rongyelek a példakép. István? Valahogy nekem a csíkos meg pöttyös könyvek azok nagyon kínos dolgoknak tűntek, úgy globálisan, de lehet, hogy ez egy ilyen fiús rátartiság volt. Tulajdonképpen egész gyerekkoromban idegesített a gyerekirodalom, de mindegy. Tehát De miért, hogyha már ezt kimondtad? Hát óvodában is már, hogy úgy meg kellett tanulni, hogy fölépjünk a tavaszi műsoron, az fárasztott. És akkor később kellett elválasztanom, hogy a Vörös Sándor az nem ugyanaz, mint a Gianni Rodari. Tehát, hogy
helyükre tologatni ezeket az embereket, akik... De nem tudom, hogy miért van az emberben, vagy lehet, hogy minden fiúban így van, hogy ami úgy kötelezően jön, azt kötelezően utálja, és akkor abból kell kijönni. Persze, aztán, hogy mit tetszett, a dzsungelkönyve például igen, de nem emlékszem, hogy mikortól. Tehát, hogy, de az tetszett, de azt nem is tanították soha. Legalábbis nekünk. Ja, én nem utáltam valami módon, pontosabban lehet, hogy egyszerűen szerencsém volt, sőt, kifejezetten el voltam bűvölve például Dugó Dani kalandjai. Mond ez valami? Valakinek? Bűszebb bólogat a közönség. Írta? Na? Megvan? Hogy ki írta? Nincs? Z. Tábori Piroska írta, és a rajzok azok olyan elképesztően, most is előttem vannak ezek a rajzok, meg is van egyébként, kicsit ramponált, nem tudom, megvan ez a kifejezés, könyves voltam, mármint stb. Tehát a ramponált az azt jelenti, hogy tönkrement. Tehát nagyon ramponált állapotban van ez a könyv, mert rongyán lett forgatva, és fantasztikus rajzok voltak benne, Z. Tábori Piroska, Dugó Dani, ugye akkor még ártatlanok voltak az emberek, semmi áthallást nem éreztek ebben a szóban. Dugó Dani kalandjai mindenkinek ajánlom. És azért egyébként Z. Tábori Piroska, csak hogy egy kicsit mondjam ezt, hogy a Z az a... Hogy megjegyezzük. A Závodszky Zoltán nagyon híres Wagner tenornak a felesége volt a Tábori Piroska, mely Závodszkyról az anekdóta van, nem ide tartozik, de nem bírom nem elmondani, hogy mikor egyszer bement hozzá a Karinti, és azt mondta neki, te Zoli, miért énekelette állandóan az első felvonásban az, hogy csőfej, csőfej? Ugye az a vicc benne, hogy éljen dicső fejedelmünk, és akkor ezt énekelte Závodszky Zoltán, és ugye rossz a magyar prozódia, és ennek megfelelően csőfej volt. Ez csak azért mondom, hogy Z. Tábori Piroska, Dugó Dani kalandjait, ezt mindenki olvassa. Egyébként teljesen az én szocializációm is teljesen normális volt, tehát Benedek Elek, Több sincs királyfi és világszép nászák kisasszony. Azon kívül volt a Zerg Zoltánnak van egy Tilinkó című gyerekvers kötete, az volt a kedvencem, annak a szaga volt például fantasztikus. A könyvek szaga az nagyon alapvető volt, és hát, ja, és még tovább tudnám sorolni. Péter? A legkorábbi, de ezt nem magamtól tudom, hanem anyukám mondta később, mit teszik a veréb, valamilyen orosz szerzőnek a ilyen kétsoros, kétszer-két, vagy sokszor kétsoros versikéi voltak, és állítólag nagy képeket, de az egész egy hát ilyen kihajtogathatós, széthajtogathatós vastag papíron egy ilyen a kisgyerekeknek a kiadvány volt, mit teszik a veréb, egyébként megvan mind a mai napig otthon, hát azt imádtam. Akkor ugye, hát mikre emlékszem, hát az emlékezet egy nagy csaló, mert az ember arra emlékszik, amire emlékeztették, vagy amit mindig mondani szokott, és akkor az úgy beivódik az emlékezetébe, de biztos, hogy ott volt a János Vitéz, nagyon szerettem. A Toldi, ezeket onnan tudom, hogy ilyen viszonylag első kiadásokban rendesen bele van firkálva, ilyen kisgyerekkézzel, tehát ezeket én imádtam, de úgy emlékszem is talán, hogy hát ezeket tehát mielőtt még én olvastam volna, hát felolvasták nekem. Hát mi lehetett még azokban a réges-régi időkben. Például érdekes, hogy nem tudom, neked van-e ilyen élményed, hogy a Coopert kiadták, viszont a Máj Károlyt még nem adták ki, hát a kommunizmusban. A Máj Károly az egy gyanús ilyen imperialista lehetett, a Coopert viszont nem, ezek szerint, és a Coopert volt az egyik kedvencem már, mint ez a négy hát könyv. Na jó, de hát a Coopert már akkor olvastuk, mikor tudtunk olvasni. Persze, hát nekem apám felolvasta egyébként. Abszolút, hát az utolsó Mohikán, a Vadő, hát ezek csúcs dolgok. De mondom, a Máj Károly viszont frusztrált engem, hogy nekünk nem volt meg, és nem lehetett megvenni, tehát Máj Károlyt az az érdekes. A 70-es években már kiadták. Igen, de hát én nem lehet, hogy nem. Igen, nagy indiános könyv, igen. Volt ideológiai probléma vele, de az az érdekes, hogy azt hiszem, hogy
minden ideológiától függetlenül, és tök véletlenül, és nem a rendszer, az elmúlt rendszer dicsérete, de a Cooper jobb volt. De nem azért, szóval attól még futhatott, és voltak, akik meg azért esküdtek a Mike Károlyra, mert ő politikailag nem, tehát sárosnak számított. Pontosan már nem tudom miért, és hogy szegény Cooper hogy jött ebbe a játékba, hogy neki milyennek kellett lenni. Nem tudom ezeknek az embereknek a politikai nézetét, a Mike Károly nem volt egészen kóser. A Cooper viszont szerintem zseniális indiános könyveket volt az? írt. Tehát, hogy Hát azért megmondom, az, hogy milyennek kell lenni, milyen az igazi hűség, milyen a önfeláldozás, milyen a bátorság, milyen egy igazi férfi. De hát ez így nem ilyen durván, nem volt semmi kimondva. De gyakorlatilag borzasztó nehéz erről beszélni, de meg ott tanulta meg az ember, hogy kell tisztességes embernek tehát lenni. igen, hogy kell igazán, tehát a totál önfeláldozás. Például van egy jelenet, azt hiszem az utolsó Mohikánban, ez a fiúknak szerintem megvan, hogy ugye van ez a Nati Bumpo, vagy nem tudom, hogy hívták ezt a Solyomszem, ugye, aki arról híres, hogy mindent lelő, 5000 méterről lelővi a ami kell, és akkor az van, hogy van egy darab lövedéke a csávónak, és rengeteg írókéz van, akit mind le kéne lőni, és akkor van egy, aki már biztos, hogy meg fog halni, mert egy folyó, vagy egy szakadék fölött lóg, és így kapaszkodik egy ilyen ágba. És akkor ez azért lövi le ezt az írókészt, ez a Solyomszem, ez nem tudom, megvan ez jelenet valakinek? Hogy halljon meg jól, tehát hogy ne fájjon neki, hogy leesik, vagy valami ilyesmi, és ezért feláldozza az utolsó történjét is, hogy az ellensége kvázi ilyen kegyes halált halljon, vagy ilyesmi, és ez nekem annyira tetszett, emlékszem, hogy teljesen meg voltam ettől rökönyödve, hogy lehet valaki ekkora nagy ember, hogy így mondjam, és ez iszonyú fontos, mert kisfiúnak ilyen élmények, ilyen olvasmányélmények építik be a lelkébe, a szervezetébe azt, hogy milyen a férfi attitűd, és hogy milyen a kegyesség, a nagyvonalúság. Nem tudom, hogy a lányok mit olvastak. Ezt akartam Noémitől kérdezni, hogy Noémi nálad ez Meglepetésszerűen én is a Vinettut olvastam, és a vadölő regényeket, de úgy, hogy rongyosra. És attól a te női identitásod. 4. koromtól 8. koromig ezek voltak az állandó háttérolvasmányok, illetve testőrregények. És nem pöttyös könyvek, sajnos. Igen, az indián könyvek már annyira kimentek a divatból, hogy ezek eszembe se jutottak a kérdésnél. Ezeket persze én is olvastam, de a mi nemzedékünkben már nem volt ilyen ideológiai megkülönböztetés, mind a kettő egyformán hozzáférhető volt, és az volt, hogy valahogy én is először olvastam a Cooper, tetszett, és akkor de még jobban tetszett a Winnetou, aztán elolvastam. Most irodalmi szempontból visszanézve jobbnak tűnik persze a Cooper, de sokkal izgalmasabb volt a Winnetou. Aztán ilyen, mit tudom én, 20 év inkább az utóbbi különbséggel olvastuk ezeket a könyveket, mondjuk én egyszer valahogy véletlenül szóba került a Fáji Mikivel, és elkezdtünk idézgetni egymásnak most is ez történik, mondatokat, vagy képeket, amikre emlékeztünk, és olyan, hogy is mondjam, közben ott volt, tehát hogy sokkal fiatalabb, és olyan közel, hát tényleg ezeken nőttünk fel. Jó, hát azért hozzá kell tenni, hogy ezek ilyen ifjúsági giasított változatok voltak, azt mondja, Szinnai Tivadar, ha jól emlékszem, fordította, és persze ezek át lettek írva, mint ahogy a Robinson is át lett írva, meg le lett rövidített változatok, ezek stb. Mint ahogy emlékszem, hogy a Swiftnek a Gulliverje is egy ilyen gyerekváltozat kapcsán került hozzám, meg a Toldi nem Cervantes is, és ha már te mondtad ezt a János Vitézt, akkor az volt, hogy a nagyapám, aki 8 éves voltam, amikor meghalt, de azért vannak emlékeim, ő például azt csinálta, hogy nem felolvasta a János Vitézt, hanem elmesélte. Illetve mindig csak a rabló jelenetig tudta elmesélni. Szerintem utána nem emlékezett rá, hogy mi jön, de addig az mindig elkezdte előről, és
az nagyon izgatott engem, ez a rabló izé, tudjátok, és stb. És akkor odáig elmesélte nekem a nagyapám, és mikor legközelebb megint sorra került, hogy ő mesél, akkor megint elkezdte előről, és akkor ez ment. István Noémi, nektek volt olyan iskolában már megjelenő élményetek, mint a János Vitéz Toldi, ami hasonló nagy hatással volt? Tehát ami klasszikusan bekerült az oktatásba, és aztán előtte viszont fontos volt számotokra is. Egy pillanat. Tehát, hogy János Vitézhez, Toldihoz hasonló valami mű, ami... Talán a Pál utcai A Pál utca, fiúk. az volt? Igen, igen. Igen, az... És abban mit szerettetek, vagy mit szerettek? Azt, hogy meghalnál, mert csak a vég. Hál' Isten! Nem, Azért, az mert nem olyan happy end. szívszorító történet volt, meg az egész grundos történet, és a vörösingesek, és a... Hát, De érdekes, hogy a lányoknak ez a dolog. Nekem például iszonyú izgatott az árulás dolog. Egyébként az Egri csillagokban, amit kívülről tudtam gyakorlatilag, mert 8-ra elolvastam, abban is az a Hegedűs hadnagy árulása, az hihetetlen izgalmas volt, és ugye a geréb jelenség a Pál utcai fiúkban az engem borzasztóan izgatott, és tulajdonképpen van egy ilyen durva áthallás a mostani ügyel kapcsolatban, nem akarom ezt aktualizálni, de szerintem ez is nagyon fontos. Ezekben a regényekből ezt meg lehetett tudni, hogy ez mit jelent, hogy az európai kultúrának a legnagyobb bűne az árulás, és egyébként csak úgy zárójelben mondom, hogy Dante az isteni színjátékban a legmélyebb bugyorba teszi a három emblematikus árulót, a Judást, a Cassius meg a Brutus. Ott állnak a disnek, tehát a sátánnak a lábánál, ez a három ember, a három áruló, tehát ez nagyon, nagyon tetszik nekem, hogy metaforikusan le van írva, el van nekünk mondva, hogy egyet nem szabad az európai kultúrában elárulni a másikat, mert ez a legnagyobb bűn, ennél minden enyhébb, hogy úgy mondjam, és az Egri csillagokban is, meg a Pál utcai fiúkban is, ami nekem is iszonyú sokat jelentett. Ezek a dolgok, ezek szintén iszonyú tanulságosak voltak, legalábbis számomra. István, neked volt ilyen élményed? Vagy arra jut eszembe, hogy a gyermekeid kapcsán kamaszként, ahogy újra kellett gondolom olvasniuk ezeket a könyveket, szerették vagy nem szerették? Hát ugye van ez a két klasszikus, ugye a Mici Mackó, meg a Kisherceg. Amikor a gyerekekkel próbáltuk újraolvasni, náluk például nem nagyon jöttek ezekbe. Azért, mert az A lányomnál inkább, a fiamnak ezek nem. Felnőttek. Hogy azt mondod, Péter, hogy bejöttek a gyerekeimnek? Nem, nagyobbaknak valók. Kicsit Nagyobbak, később kell azt olvasni. De például a Kisherceg, az nekem nagyon bejött, emlékszem, hogy 6-ba a szünetbe olvastam a Kisherceget, és akkor jött valami ügyeletes 7-es lány, és látta, hogy azt olvasom, és nagyon megdicsért, hogy igen, ez egy okos fiú, aki ezt olvassa, és ez még talán jobb volt, mint egy tanár dicsért volna meg, vagy egy nagyobb lány megdicsért. Én meg elfejtettem mondani, de hát az tényleg az bűn lett volna, ha a Pál utcai fiúkat nem említjük. Egyébként az érdekes, hogy aztán már abszolút felnőtt koromban egyszer a Petri Gyuri felkért, hogy a beszélőben valamiről írjak, és erről a könyvről írtam, azt hiszem, vagy neki, azt hiszem, jól emlékszem, és akkor újraolvastam, halálosan szentimentális, halálosan meghatódtam, tehát egyszerűen nem tud, hogy is mondjam, nem tud ártani neki semmi. Még az se, amiben gyenge. Még az is az ereje. De akartam, bocsánat, csak még, hogy még egy nevet említsek. Voltak ezek a mackós történetek, egyébként a Sebők Zoltánnak a mackó történetei, Mackó úr kalandjai több helyen, ugye, azokat én részben olvastam, de azok megint csak nem voltak politika, tehát azokat az én gyerekkoromban nem adták ki, mert ugye Nagy-Magyarország területén játszottak ezek a történetek. Például, hogy ugye meg akart tanulni angolul a Mackó úr, és Tóthul tanították meg helyette, és ilyesmi. De aki miatt most felvettem a mikrofont, az a Kormos István, az ő Mackó történetei versben, és én nagyon szerettem ezeket segítsen már valaki, hogy a vackor, igen, ezek nagyon-nagyon helyesek voltak. És
Na, akartam Különben őt nagyon fura, mert említeni. a mai diákoknál én azt látom, hogy ezeket az előfelsorolt könyveket, Pál utcai fiúk és Egri csillagok nem nagyon bírják elolvasni. Bealszanak tőle, Bealszanak, igen. igen. Hogy Abszolút. szerintetek milyennek az oka, illetve milyen módon kell akkor a gyerekeknek, a mai gyerekeknek írni? Ezt nem tudom, de a Pál utcai fiúkkal kapcsolatban egyetértek, vagy lehet, hogy félreértem, amit mond, vagy félreértettem, amit mondasz, de egyetérteni vélek veled, hogy például volt pár évvel ezelőtt, 2 vagy 3 évvel ezelőtt a Szegeden csináltak egy ilyen Pál utcai fiúk olvasás, hogy így meghívtak pár embert, és ott voltam, és akkor mindenkinek egy fejezetet föl kellett olvasni a Pál utcai fiúkba, és akkor így elolvastam egy fejezetet szorosan, tehát így close readingeltem, és hát tényleg nem jó. Tehát rossz, ügyetlen, setes utam, rosszul megírt, általában megírt, tehát rengeteg probléma van vele. Ez nem vesz le nagyon az értékéből, de azért szembe kell nézni vele, hogy tehát van egy ilyen perspektívikus nézésünk, és a múlt megszépít, stb. Szerintem az Egri csillagokat sem bírnám elolvasni, most pedig akkor így zabáltam, és szerintem a mai gyerekek, most ezt megkockáztatom ezt a dolgot, hogy jobbak, tehát kritikusabbak, sokkal sokkal sokrétűbb a szöveg valamiük, tehát az a mennyiség, vagy az a szöveg tenger, ami a mai gyerekekre ráömlik, az sokkal sokrétűbb. Az én szocializációm az meglehetősen egysíkú volt abban az értelemben, hogy ilyen 19. századi poetikán alapuló vers és próza tömeget kaptam, és a mai gyerekek meg egészen eltérő poetikákat kapnak, és szerintem, hogy úgy mondjam, jobb az ő, nem az ízlésük jobb, ez hülyeség, de jobban ki vannak képezve arra, hogy kritikusabban álljanak hozzá bizonyos szövegekhez. Erről mit gondoltok? Lehet, hogy ez tévedek, de valahogy ezt érzékelem, hogy a maiak jobban vannak Szerintem felkészítve. másnak dőlnek be. És egyébként, ha egyik fajta szentimentalizmuson nevetnek, egyébként az, hogy mi nevetünk és minden, akkor a másikon meg nem. És hát ugye olyan horrorfilmeket látnak, amiken, mit tudom én, a mi generációnk, mivel később abszolút felnőtt korban találkoztunk először ilyesmivel, esetleg rettegve nézzük, a maiak meg egy jót nevetnek ugyanazon. De ez nem azt jelenti, hogy szerintem, hogy különbek meg többet tudnak, hanem egész egyszerűen csak más anyagon edződnek, de ugyanazok a dolgok, tehát ugyanúgy szükségük van szerintem arra, hogy meghatódjanak, mert az jó, tulajdonképpen jó sírni, tulajdonképpen jó érezni azt, hogy fáj, azt, hogy együtt érzek, azt, hogy szerencsétlen vagyok, vagy más szerencsétlen, és én átélem azt. Ezekre a dolgokra szükség volt, szükség lesz, más módon, más eszközökkel érik el esetleg a mostaniaknál, még az is lehet, hogy nem is az irodalom eszközeivel, de hogy szükség van rá, arra én Persze, csak befizetnék. máshol hatódnak. De mi ez a más? Tehát Noémit meg Istvánt, ha kérdezem, ti erről a másságról mit gondoltok? Hogy mitől más egy mostani gyerekvers például, mint egy klasszikus? Mondjuk Pósa bácsi versé, vagy nem tudom, hogy hívták ezt a Pósa Lajos, vagy Vagy akkor személyesebben kérdezem, hogy amikor ti írtok... gyerekvers, tehát hogy nekem biztos, hogy nem Pósa bácsi, aki nem is azt sem tudom, hogy mit írt a klasszikus gyerekvers, hanem mondjuk Vörös Sándor. És ahhoz képest nem is kell másnak lenni. Hogyha annyira jó tudunk írni, mint Vörös Sándor, akkor az tök jó. De hát, hogy egyáltalán nem kell meghaladni. És a gyerekvers problematika, tehát, hogy hol vesztik el a fonalat a gyerekek a verssel kapcsolatban. Az óvodában még nem. Aztán, hogy az alsó tagozatban szinte tanító vagy szülőfüggő, hogy elvész ez a kapcsolat, vagy nem. De egy idő után ez nagyon bizonytalanná válik. Tehát, hogy mindenfajta módszer vagy ötlet, ami a verset felszínen tartja a gyerekek számára, és esetleg átmenti a felnőtt korra, amikor szükségük lenne a vers élvezetére és használatára, és a legtöbben már nem tudnak élni vele olyan lelki szükségletek esetén se, amikor pedig szinte életmentő lehetne a versolvasás. Ezért egyáltalán nem mindegy, hogy
vers analfabétává válnak-e a gyerekek, vagy nem. Egyelőre a közoktatás nagyon sokat tesz azért, hogy vers analfabétává váljanak, és ezen nagyon is kéne gondolkodni. Az szinte tök mindegy, hogy milyen fontos regények, vagy milyen regényekből tanulják meg azokat az értékeket, amiket Bandi mondott, hogy ez a Harry Potter önfeláldozásából találják meg, vagy a Nemecsek önfeláldozásából, vagy más figurából, csak tényleg bizonyos dolgokat végig kell játszani magukba, és hogyha valami nem működik valamiért, akkor nyilván ahhoz nem kell ragaszkodni. Tehát nem kell kidobni a magyar irodalom vagy a klasszikusok hajójából, de hogy mivel kéne tanítani őket. Ez az nagy kérdés, hogy amit önként olvasnak, ha kötelezővé tennénk, akkor nem utálnák-e meg, ezt fene tudja. Tehát, hogy nagyon ügyesen kell lavírozni, ehhez nagyon jó tantervek és nagyon tehetséges tanárok kellenek, és akkor ez szerintem megoldható, de mindig az egyes osztálytermekben, hát persze meg a szülői esti felolvasásokon dől el, tehát hogy ki mit olvas föl, hogyan találja ez a legfontosabb, csak aztán Noémit is szeretném majd szóra bírni, hogy a szülőket behozni, mint egy nagyon fontos jelenlévő közeget, hogy megjelent egy olyan réteg, aki nyitott és érdeklődő arra, hogy most milyen új kortárs gyerekversek vannak, és most már nagyon nem mindegy, hogy egy kortárs gyerekirodalom alkotó ember velük hogyan dolgozik, vagy ti kiket akartok megszólítani, mennyire veszitek őket figyelembe? Hát én biztos egyszerre szeretném, illetve igyekszem a szülőket és a gyerekeket. És jellemző is mind a két könyvemre, hogy nem lehet tudni, hogy ez szülőknek vagy gyerekeknek szól, mert mind a kettőnek szól egy időben. És az előző problémával kapcsolatban azt szerettem volna elmondani, hogy úgy látom, hogy alapvetően két nagyon fontos verstípus van, ami kulcs szerepű abban, hogy a gyerek megszeresse a verset, és meg is maradjon a vers mellett, és ebből az egyik fajta az a szépen hangzó és a nyelvvel játékosan bánó klasszikus veretes vers, a Vörös Sándori vonal, a másik pedig az a problematizáló vers, amelynek még feltétlenül rimelnie sem kell, és ez a svéd gyerekvers vonal. Mint a és azt hiszem, hogy azt hiszem, hogy mindkettőből elég nagy a felhozatal, hála Istennek a jelenben Magyarországon. Úgyhogy úgy érzem, hogy semmi nincs veszve. Ti mennyire vagytok amúgy elkeseredve, mennyire látjátok ezt kilátástalannak, akár az olvasás problémáját, hogy a gyerekeket mennyire fejlesztik a szülők, vagy nem? Mennyire olvasnak nekik? Valóban temetjük-e az olvasást, vagy sem? De én például úgy tanultam meg olvasni, hogy apukám nem tudta, de tette. Azt tette nevezetesen, hogy felolvasott mindig egy fejezet, nem kettőt, egy fejezetet mondjuk egy Verne könyvből, vagy nem tudom, vagy Buperból, és akkor utána abba hagyta, és hiába imánkodtunk, hogy olvasson még egyet, nem olvasott, és én már emlékszem, hogy már az elején, a fejezet elején már azon gondolkoztam, hogy mindjárt vége lesz, és mindig a legjobbkor lesz vége, ugye ismerjük ezt a sorozat dolgot, a sorozat lelki állapotot, ami okoz, ezért nem nézek sorozatot, mert mindig akkor van vége, amikor nem kéne, vagy nem. És akkor az ember bosszankodik, hogy csak egy hét múlva, vagy csak holnap jön a következő. És akkor emlékszem, egyszer reggel elkezdtem nézni azt a könyvet, hogy mi a jó Isten van benne, hogy lehetne abból kiszedni azt, amit apukám nem volt hajlandó tovább olvasni. És ezt mindenkinek ajánlom ezt a technológiát, mert szerintem így igazán függővé lehet tenni egy embert az olvasástól, hogy kvázi kicsit adunk neki, de aztán megvonunk tőle, és akkor olyan lelki helyzetbe kerül a gyerek, hogy így magától. Tehát igazából én odáig mennék el, hogy meg se kéne tanítani a gyerekeket olvasni. Hanem azt kéne csinálni, hogy olyan helyzetet teremteni, hogy a gyerek megőrüljön attól, hogy ő el akarja olvasni, és akkor majd ő persze akkor nyilván segíteni kell neki, hogy de ez, hogy így lenyomni A betű, meg B betű, ez hülyeség igazából, és sokszor kontraproduktív is, meg minden, hanem minden a lélek, tehát nem ez a technológia, hanem minden a lélek. Itt zajlik le, vagy innen jön ki, hogy tényleg hogy a francba lehet egy gyereket olvasó, olyan, mint
cigarettafüggés, vagy a drogfüggés, vagy a nem tudom én, hogy ugyanúgy olvasófüggővé lehet egy gyereket csinálni. Nem tudom, hogy kell csinálni pontosan, mert nem vagyok szakember ennyi szóval, de hogy ez lenne az iskolának az alapvető funkciója, szerintem ez triviális, és ezt sajnos nem látja el az iskola. És bár a lélekről beszéltél, de hogyha a digitális dolgokra gondolunk, és arra a rettentő nagy kínálatra, mint okostelefon, internet és társai, amivel a gyerekek már valószínűleg hamarabb, mint a saját szüleik találkoznak, akkor mit gondoltok, hogy ez mennyire rettenetes, vagy hogyan lehet ezt felhasználni segédeszközként, mondjuk akár a gyerekirodalom vagy az olvasás népszerűsítésében? Mert hogy ez van, tehát ez nem lehet már úgy csinálni, mint hogyha a szüzek lennénk. De most ez a legjobb, hogy van. Hát gondoljatok bele, hogy ma sokkal többen olvasnak és írnak, mint valaha. Ma mindenki ír és olvas, mert minimum a SMS-t ír, és mindenki ír e-mailt és csetel a nem tudom hol. Tehát ma van egy írásbeli kultúra, ez őrületes dolog. A 70-es években, vagy régen egyszer mindenki vagy telefonon, vagy élőzeten elment a levegőbe a dolog, vagy mert kiírt leveleket, meg ha levelet írsz, akkor tudod milyen, hogy elkezd írni, akkor belebonyolodsz a mondatba, akkor áthúzod. Tehát az interneten pedig tudod, úgy addig vacakolsz a leveleddel, amíg ez egy kis irodalmi művé válik optimális esetben. Tehát ma sokkal többet olvasnak az interneten a gyerekek, mint valaha. Úgyhogy egyáltalán nem hagyjuk ezt a kultúrkritikát, meg ezt a hanyatlás történetet, hogy most de hogy is. Szerintem nagyon jó ebből a szempontból a helyzet. Az a baj, hogy ugye az oktatás nem vissza az élvezet felé. Az a baj. Nem, a gyerekek az olvasást nem élvezeti cikként veszik, mert még egyszer mondom, amit az ezelőtt fél órával, hogy lenyomnak a tölkukon olyan szövegeket, amik nem valók nekik. Nem az ő koruk. egy Antigoné, egy első gimnázista gyereknek nem való. A kincskereső kisködmön emberiség elleni vétek, szerintem, hogy egy alsó tagozatosnak a kincskereső kisködmön... De légió mint halálig is. Légió mint halálig is 8. volt, légió mint halálig, emberiség elleni vétek. Ezeket majd 25 meg 35 éves korban az ember elolvassa, és élvezni fogja, mert tudja azt, hogy mit jelent a nem tudom mi, de egy 12 éves, vagy 13 éves ártatlan... Azért az nem biztos, és tudod, tehát nem egyforma időben... Nem ez olyan, hogy az egyik ad egy válfát, és azt mondja, hogy 12 éves korodban olvasd. És most téged hallgatlak, te is adsz egy válfát, te pedig azt mondod, hogy 17 éves korodban előtte ne. Nem, majd de egy pillanat, hogy különbözőek vagyunk, és például engem gyerekkoromban is meghatott a légió mint halálig, de lehet, hogy egy mait, igen. Tehát, hogy nem lehet azt, és nem tudjuk pontosan, hogy milyen korban, és szerintem nem is lehet mindig teljesen beletrafálni. És például emlékszem, hogy úgy voltam a Mici Mackóval, kis koromban olvastam, hogy a trotechnikus az mindig elek, és órákig törtem a fejem, amíg megfejtést találtam erre a számomra nagyon bonyolult rejtvényre. Hát szóval sokáig nem értettem, lehet, hogy az órákig én nem voltam egészen őszinte. Tehát, hogy tovább tartott. Igen, de azért valamilyen módon, de az nem baj, hogy nem értettem mindent, és nem úgy értettem, ahogy ma, de nem baj, hogy én gyerekkoromban elkezdtem olvasni, és tetszett, de nyilvánvaló, hogy később másként tetszett. És azt hiszem, hogy a légió mint haláligot se, tehát hogy nem kellene az egyik végetbe a másikba esni, hogy azért ahhoz le kell érettségizni a légió mint halálighoz, mert egybe biztos vagyok, hogy a hihetetlen nagy érzelmekre való nyitottság az ott van a gyerekkorban. Van, akinél megmaradt tovább is, de azt az időszakot kihagyni azért valami olyasmivel érvelve, hogy ez inkább felnőtteknek való, nem érdemes. Majd akkor még egyszer elolvassa később. Annál fogékonyabb korszak, mint a gyerekkor, nincs, és elsőrendűen az érzelmekre. Tessék belenyomni ezeket a gyakorló szülőként hozzá lehet szólni a kérdéshez. Tehát vannak tényleg olyan könyvek, amik egyszerűen
most már nem valók oda. Tehát, hogy 5. vagy 6. olvassák Jókaitól a Kőszívű ember fiai. 7. Nagyon jó könyv, sokkal jobbnak tűnik nekem most, mint annak idején tűnt. Hihetetlenül aktuális, a politikai viszonyokról rengeteget mond, szinte tökéletesen érthetetlen egy 6. gyereknek, teljesen rossz helyen van. Hogyha valamit el lehet érni azzal a remek művel, az irodalom megutáltatását. Tehát, hogy azonnal el kellene onnan takarítani, hogyha még valamennyire, nem azért, mert Jókai nem lenne nagyon izgalmas író, meg nem kéne újra gondolni, van nagyon sok végleg elavult tartománya, de hihetetlenül jól ír, humora van, nagyon sok mindent mond az életről, egy nagyon bonyolult 19. századi nyelven, és szerintem az érzelmeknek az a lezongorázása minden gyerek számára nevetséges, inkább, mint katartikus. Tehát, hogy az például ott nagyon rossz helyen van. Szerintem még gimnazistáknak is ebben a pillanatban nehezen befogadható, úgy egyetemen. Tehát, hogy egyszerűen mozdulnak el bizonyos szövegek, és más helyre, más nemzedéknek, más korosztálynak való, és lehet, hogy valami a végleges feledésbe megy, az nem, még akkor is, ha irodalmi értékkel bír. Nagyon, nagyon kicsi a befogadó képessége az összmagyar olvasó társaságnak is, sajnos. Ezzel 100%-ra, amit a Pista mondott, egyetértek. Hát, egyébként, ugye, akik itt vannak, meg mi, hogy úgy mondja, nyilván egészen másképp nézünk az irodalomra, de nem, igazából nem belülünk kéne kiindulni, hanem abból a Csepeli proli gyerekből, vagy abból a... Akit tanítok. Igen, hogy ugye ő von haza, az nincs eleresztve, tehát nincsenek otthon könyvek, föl sem merül az, hogy könyvek, stb. Tehát ezeket a gyerekeket kéne elkapni itt, a szívcsakrát, vagy nem tudom, hogy kell ezt mondani. Tehát azt el kéne találni, el kéne trafálni olyan módon, hogy változ, tehát a Rilkeresben van, hogy változzon meg az élte attól a szövegtől, amit te így átütödött vele, mint egy lándzsával. És nem a torkán lefele nyom, mint a libának a kukorica göldint, hogy így fulladjon meg tőle, és hogy halljon be tőle, vagy aludjon be tőle. Ez katasztrófa. Tehát őrületesen fontos az, hogy milyen szöveggel, milyen életkorban találod el szíven azt a gyereket, hogy aztán utána majd ő felnőtt korában később el fog olvasni mindent, kincskereső Pipitért is, meg minden nyavaját el fog olvasni, és még élvezni is fogja, még egyszer mondom, Jókai a kedvenc írója lesz majd 20-valahány éves korában, de akitől elveszed ezt az élvezett dolgot, az életre fogja az irodalmat megutálni, illetve közömbös, jobb esetben közömbös marad, és nem fog olvasni, és csak néz ki a fejéből, még egy vonatúton is, ahelyett, hogy olvasná, stb. De sokszor egyszerűen a szerzőnek csak a művét kéne lecserélni, tehát hogy a kincskereső Kisködmönnél az én gyerekkoromban, vagy én számomra nyomasztóbb olvasmány és idegesítőbb. De ugyanakkor például szerintem a Dióbél királyfi, azt a gyerekeknek mi felolvastuk, és az tökéletesen átjött, elképesztő remek mű, ami vagy könnyedden illusztrálja ezt az egész történelmi ívet a 1848-tól kezdve a kiegyezésig, vagy tovább, és azt meg nem olvastatják. Valamiért ezt a nagyon nyomasztó verziót jobban. Noémi már egy ideje Viszont mind a mellett, ami itt elhangzott, én azért föntartanám azt, hogy akiben megvan az olvasásra való hajlam, azt abból lehetetlen kiölni, semmivel nem lehet. Tehát aki igen, olvasónak született, az egész életében olvasni fog. Mindegy. Olyan nincs. Jól van, olyan nincs. Az egy még egy dolog. szöveg. Nem, szerintem nem. Az egy hajlam is. Nem feltétlenül, és nem mindenki esetében, de van ilyen. Azzal kapcsolatban, amiről Péter beszélt, eszembe jutott, hogy van egy barátom, aki mondta, hogy egész gyerekkorában azon gondolkozott, hogy a Bóbita című versben ki az a Szárnyati Géza. És visszatérve az internetre, mint lehetőségre, azért az internet a gyerekirodalomnak is jót tesz, hiszen egyre több gyerekirodalmi szájt keletkezik, egyre több közösség, például illusztrátorok közössége, vagy gyerekírók közössége, egyre könnyebb keresni, egyre könnyebb kapcsolatba kerülni, illetve a gyereknek is könnyű keresni, hogyha érdekli a téma. Már nagyon kevés az időnk, és még egy dolgot pont, amit felvetettél, szeretnék megkérdezni. Mit gondoltak az illusztrátorokról, illetve ennek a fontosságáról, hogyha a gyerekirodalomhoz hozzáillesztjük? Mennyire meghatározó, hogy amikor ti együtt dolgoztatok, mennyire dolgoztatok együtt az illusztrátorotokkal? Ez mennyire szerves része kell legyen
egy gyerekkönyvnek, vagy sem, aztán már Zsuzsa is jelzi, hogy lejárasson az idő. Nem csak az illusztráció, a könyv szaga. Még, ezt már mondtam egyszer, de még egyszer mondom. Tehát, hogy iszonyú fontos, hogy néz ki, hogy kezdetbe veszed, és akkor így megőrülsz tőle, mert annyira jól néz ki a Dugó Dani, vagy a... Emlékszem, azt hiszem Nemes Ágnesnek volt ez a Szurtos Panna, vagy van ez még? Ismeri ezt valaki? Anna, az gyönyörű, olyan szinten volt illusztrálva, hogy megőrültem tőle, pedig ez nem, ugye ez egy kislány, a húgom könyve volt, nem az enyém, de én megőrültem tőle, mert annyira jól nézett ki. Iszonyú fontos szerintem, hogy néz ki egy könyv. Nem csak, hogy fontos, hanem szinte helyre tud, tehát hogy be tud irányítani dolgokat. Én most fejeztem be egy olyan szöveget, ami egy ilyen fantasztikus, verses, talán kamaszoknak szóló, akik egyáltalán olvasnak verses regényeket, tehát egy olyan szöveget, és pontosan azon gondolkoztam, hogy itt az illusztráción elképesztő sok minden múlhat, hogy ebből mi lesz egyáltalán. Illusztráció nélkül felnőtt könyv. És attól függ, hogy milyen jellegű illusztrációk lőheti be a kiadó kamaszoknak, ami reménytelen, vagy egy kicsit fiatalabbaknak, mondjuk felső tagozatosoknak, de ez már az illusztráción fog múlni tulajdonképpen, hogy mi lesz belőle. Tehát, hogy a megírt szöveghez képest szinte olyan, mint egy megfilmesítés. Tehát, hogy nagyon fontos, és nagyon földobhat egy könyvet, meg tönkre is vághat természetesen. Hát igen, az a csomagolás, vagy a ruha, ami odavonza a kicsi olvasót. Nagyon fontos. Nyilván első pillanatban sokkal fontosabb, mint a szöveg. Van egy Samonadák című könyvem, és a Tettamanti illusztrálta, Cucorelli Tettamanti, két olasz, és nem nagyon dolgoztunk együtt, de azért mindig néztem a képeit, meg minden, és tulajdonképpen ez nekem tényleg nagyon, nagyon, nagyon fontos, azt gondolom, és tényleg csak arra lehet biztatni a kiadókat, hogy sokkal nagyobb. Tehát ezen ne spóroljanak, hogy egy könyv hogy néz ki. Ja. Én azt hiszem, akkor megköszönöm, mert tényleg lejárt az időnk is, és látszik, hogy egy nagyon tág téma. Köszönöm szépen László Noéminek, Vörös Istvánnak, Cucorelli Endrének és Kántor Péternek, és önöknek is, hogy figyeltek ránk. Fantasztikusak vagytok, én is nagyon szépen köszönöm nektek, hogy ilyen szenvedélyek mellett így tudtátok tartani az idő keretet. Tehát ez a beszélgetés volt ugye a hagyomány és újítás a gyerekversben, és a következő pedig már egy kicsit személyesebb vizekre evez majd, a Gyerek, mint alkotótárs címmel. Moderátor Kis Noémi lesz, és Acsai Roland, Menyhért Anna, Nádori Lídia és Vámos Miklós vesznek majd ebben részt. De most 10 perc szünet, zene, és akkor hamarosan találkozunk.